Bocsánat. Önök kukáztak ma már? Nem? Majd fognak. Akkor rákerül a sor, nem soká. Kőbánya, Ferencváros, Angyalföld, nem érdemes, kukát is ellopják. Nem? Én a Várnegyedben vagyok, 8 magam, már nagyon szépen leadjuk a maffiának a pénzt, megélünk belőle. Munkakesztyű nélkül nem megy, bocsánat. Na nézzük, miből élünk, ugye? Itt van egy nyugtatás. Kukorica. Már tegnap is itt volt egy nyugdíjas, benhagyta a fogát. Jó lesz valami. Tegnap szomszédnak van televízió, azt nézzük, 8 kukások. Ez egy újfajta itatós lesz, ezt mutogatták tegnap. Csak kékvérűeknek szabad. Befőttesülve. Ajánlom önöknek is, Kála metróba 6,90, ez állandóan tartja az árát kis hazánkban. Ebből megvan, kérem, a holnap utáni ebédem, vacsorám, uzsonnám, reggelim. Úgy, mint kenyér héjával, héja kenyérre. Holnapra héja héjával. Holnap utánra héja nélkül. Savanyúnak meg előre megszagolom, mi volt az üvegben. Ez akar. Innen csak így nem adom oda. Miért? Ecetes paprika. Jó, magyar. Ecetes paprika. Ne csodálkozzanak, hogy guberálás közben is magyar vagyok. Én beleszagolok egy ilyen ecetes paprikás üvegbe, engem elönt a nemzeti büszkeség. Nekem erről az ecetes paprikáról a Szentgyörgyi Albert jut eszembe, a Tellerete, Neumann, Jani, meg a többi zseniális, nagyszerű, csodálatos, derék magyar ember. Mert ezek, kérem, egytől egyik kitűnő, nagyszerű magyar emberek voltak, kérem. Ezt nekem elhihetik, kérem, derék kiválóságok voltak. Nekem elhihetik. Egytől egyig mind a tanítványom volt. Bocsánat. Még be sem mutatkoztam, a nevem dr. Magyar Alfred. Nem Nobel, Magyar Alfred. Általános iskola, óvoda, bölcsőde, főiskola, mindenek előtt univerzális magyar tanár, doktor. Magyar, önök végtelen szimpatikus osztály, de elnézést, ha azt mondom, nagyon jó osztály, önök. Számomra ők voltak a legjobbak, a zsenika lángjel, kérem. Kedvenc növendégem a Berci volt a Szentgyörgyiben. Sovány gyerek volt, mint te itt, fiam, az elsősorban. Sőt, még gírhesebb volt nálad is. Pedig minden reggel betettem az uzsonnám, amit a feleségem rakott be a padba, hogy ne tudja meg, kitől kapta. Akkor is gírhes volt, mondom, egyél többet, fiam, egyél C-vitamin. Szóval ennék, tanár úr, de még nincs föltalálva. Hát mondom neki, találjuk föl, azért vagyunk. Na, segítettem neki, kérem, elé tettem egy krétát, egy szivacsot, meg egy erős paprikát. Na, mondom, találd, nem melyikben van a C-vitamin. Miért te tudnád, ha még nem lenne föltalálva? Na, ki tudná itt az osztályban? Könnyű most, de ő is a szivacsra tippelt. Az azt mondta, abban van C betű. Mondom, várj csak. Megfogtam egy erős paprikát, itt mondom neki, várj, fiam, harap bele. Beleharapott, lenyelte. Jött is másnap, hogy baj van, tanár úr. Mondom, mi a baj? A tanár úr nem mondta, hogy C-vitamin 2-szer csíp. Mondom, látszik, hogy nem jártál hozzám karjénekre, akkor tudhatnád, hogy előbb van mindig a felső C. Aztán van az alsó C. Mire ő azt mondta, a tanár úr legyen alsó C-t. Mondom, marss ki, fiam, marss ki! Megfogadta, kiment Amerikába. Előfőtált a C-vitamin, Nobel-díjas lett. Igaza volt, hogy kiment, igaza volt. Mi lett volna itthon maradt szerintem? Szegedi paprikás maffia rábeszélte volna, mondja, azt az ólomban van a C-vitamin. Az újságíró szokás szerint hülyét csináltak volna belőle, elnevezték volna paprikás Bercinek, igen.
Sírján az állt volna, így nyugszik paprikás. Berci lelka, paradicsomban van, mert lecsó lett belőle. Így meg Barski, Nobeli másik kedvenc növendékem, az a Neumann gyerek volt, ez köztünk maradjon, de ez matematikából az elején olyan hülye volt, mint a senki más, az már bocsánatot kérek, aztán hát én korepetáltam vasárnap, szombaton nem értem, hogy templomba járt gyerekeket. Ez az osztály előtt föl, igen, oda tettem egy kis kérdésnek, hogy mennyi 2x8. Azt tudta fejből, nem tudta. Elővett ilyen kis számolókép, ismered, ilyen kis golyók vannak, tudod? Ismered, zöld, piros golyó, igen? Ismered a golyókat? Igen, na. Hát ő is elkezdett vele, azzal számolom, ne azzal játsz, édesem, ez egy koedukált osztály, ne állsz benne a golyóiddal, édesem. Azt mondja, nem megy másképp, nem? Azt mondta, akkor mondom, nem, marss ki! Marss ki! Megfogadta, ez is kiment Amerikába. Föltalálta a számítógépet. Egyszer föl is hívott kintről telefonon, ezt sose felejtem, mert 3 hónapig nem maradt ebédre pénze, mert erbeszélgetésre hívott. Mondom, miért hívtál? Azt a tanár úr, föltaláltam számítógépet, nem akar működni, mit csinálják? Mondom, dugd be a konnektorba. Na, bedugta, működött, Nobel-díj, Barski, Nobel-díj, igaza volt, hogy kiment, mi lett volna itthon? Munkaszolgálatos kárpótlás egy nélküli. De Barski, Nobel. Minden tanárnak van kedvenc növendéke. Nekem is van, tudjátok ki? Ede. Teller, Edus, ismeritek Bottal, most már Bottal jár, én is, igen, Edus, hát meg az felelt az órán, az valóságos Edus show volt. Hát gondold el, kislányom, hidrogénnál tanult, hidrogénnál tartottam, azt hitt a név más. Neked te ragozni, hogy hidrogén. Hidrogén, te mit ki a nagyobb? Mondom, ez idióta, mondom, mióta, egy idő óta, figyellek már. Hát cseresznye maggal lőtt rám a katedrán, mondom, ne cseresznye maggal lőj, azt mondom, mivel, mondom, atommaggal, azt talált föl, szóval nem találom el a tanárot, nem, akkor marcs ki! Megfogadta, kiment Amerika, hallottak róla, igaz? Mekkora durranás lett belőle. Mi lett volna itthon maradt? Kis durranás. Szellentés esetleg szellentés. A Hunyadi téri piacon belőle egy karácsonyi csillagszóró, 3 petárdok is, így meg Barski, Nobel-díj, segíts fel a tanárra, nem jövök már. Na, sídek, elég gyenge vagy, 2-es alá ő vissza. Barski, no, 13. Nobel-díjas. 13. Magyar zseni. Tehetséges nép vagyunk mi gyerekek. Tehetség. Mindenen át segít minket a mi tehetségünk. Így van, vagy nem így van? Tehetséges nép vagy? Mondjátok velem. Igen? Most is van egy osztályom, csupa zseni. Csupa lángelme, csupa okosság, csupa ész. Ez a parlament. Na gyerekek, ezek micsoda? Mit nevetsz, okos, igenis nincs igaz, ezek okos, tehetséges, aranyos, kedves fiúk, igenis. Csak foglalkoznom kell velük, igen, sokat, ezek aranyos, tehetséges, ezek majd, ha kint lennének, hogy megmutatnák, hogy igenis, ezt nem hiszitek el. Ezek aranyos, kedves fiúk. Igen. Itthon mégsem viszik semmire. Van egy módszer. Mit szokott mondani tanár úr? Mit szokott mondani? Nem így, akkor egyszerre. Osztály egyszerre. 3 és... Nem ilyen durván. Mi választottuk? A mieink, igenis, derék, tehetséges, aranyos gyerekek. Úgy, ahogy van, arany, ezek majd meglátjátok, hogy viszik valamikor kimennek, látom lelki szemeim. Ott állnak Svédországban, a bizottság előtt elegánsan, fekete lakcipő, fekete nyakendő, fekete frak, némelyiken zokni, ott állnak a királynő, a király színe előtt, és amikor megkapják a Nobel-díjat, akkor én érezni fogom, de kicsit az enyém is. Nem a pénz, nem számít, nem. A becsület, a tehetség, a magyar. Szóval
Amikor megkapják, érezni fogjuk a miénk, sőt, amit ők akkor ottan majd kapnak. Na, a speciál mind a tietek. A kukámmal én szép lassan most már eltávozom. Az egész napi ennivalóm benne hordozom. A jó Istenkét csak arra kérem, segítsen nekem, hogy holnapra is legyen egy befőttes üvegem csak.